Na hát szerintem a cím az magáért beszél. Ugye Electric Underground-nak fogom majd ma a elég hosszú 50 perces videójára reagálni, ami elég részletes. Én csak pár percet néztem belőle, úgyhogy ezt inkább streamre terveztem ténylegesen, hogy azért valódi reakció is legyen. Az első ilyen 5-10 percet néztem meg, de már az is nagyon érdekesnek tűnt. És hogyha már tényleg szeretjük a Shmupokat és a játékokat, akkor úgy gondoltam, hogy miért is ne. Miért ne nézhetném meg akár közönséggel egy kicsit. Akár együtt gondolatokat szűrni erről az egész helyzetről, bármi ilyesmi. Megosztani egymás gondolatát. Mindjárt be is lövöm egyébként DC-re mindenhova. Mindjárt be is lövöm egyébként DC-re mindenhova. Mindjárt be is lövöm egyébként DC-re mindenhova. Ez tényleg érdekes lesz. Legalábbis számomra mindenképpen, meg max azoknak, akiket még érdekel a shmup. Többieknek lehet, hogy nem, de alakul, ahogy alakul. Értük, már felelősséget annyira nem vállalok. Vagy mégis. Jó, az egész méhecske csoportért felelősséget kell vállalnunk. Ja, de azért Somlói meg Opnyikó Friu is beszállhatna a nevelésbe. Értsen, Jóslása, igen, reakció, szuper. Hú. Nem tudom milyen hosszú lesz, hogy 1,5 órát szánok rá. Maximum. Mindjárt belövöm egyébként, hogy lássam magam. Ugye majd magát a videót, mert az is jó hosszú. Látszódok itt DC-n. Jó. Nagyjából látszódok, szuper. Ezt nemrég értem vissza én is. Próbáltam úgy alakítani, hogy minél gyorsabban meg tudjuk ezt csinálni. Na, hol a YouTube? Bocsánat, még egy kicsit köhögni fogok, csak hát kicsit hideg volt most. Aztán muszáj volt megdönteni a rekordot. No. Megvan, megtaláltam. Szuper. Max egy kicsit még várok. Ha nézők akarnak, be tudjanak érkezni. Aztán meglátjuk, mennyi lesz jó ilyen minősége, de videót azt ugye tudunk vetíteni legalább. Ezt ugye ablakból is meg tudom legalább osztani, annyiból jó. És ezt lehet, hogy ablakfelvétel... De belövöm, az mennyire fog látszani, mindjárt megnézzük. Teszünk vele egy gyors próbát. Ó. Jó, Shmups. Sexy Dynamite, az kéne nekünk. Jó. És ezt pedig levesszük egy... nem is tudom, mondjuk egy 5-re. Azt mondom, jó volt felvételben is, hogy leviszem egy 5-re. Ezt meg egész jól lehet hallani. Nézzük, csak így látszódik, ezt még látszani fog. Jó, VLC, igen. Aha, nagyjából látszódik nálatok is. Pillanat, kiveszem innen gyorsan a képet. Csinálunk egy ilyet. Aha. Ja, ez már így jó. Ez már egész jól néz ki. Talán már csak azt kell legyen hozzá egy felirat, vagy valami, és akkor még menőbb lenne az egész. Teszünk egy gyors próbát. Hello, boys and girls. Today we're going to be discussing the most filthy, dirty thing in all of video games. Finances. Because as of late, I can't help but wonder, how did Cave go from being the most prolific arcade shmup maker of all time, at least according to Guinness World Records, to being a company that has not released an arcade... Aha, tök jó fut, szuper. És le van tesztelve. Még egy picit halkabbra. Így. Még, szuper. Jó, lényeg, hogy jól fut ez is, nagyon király. Lehet, hogy magamnak még kicsit hangosabbra fogom venni, srácok. Majd még kiderül, mert ez így eléggé, nálam legalábbis kicsit halk. A kezdetnek jó. Jó, még várunk max egy nagyon picit. Addig nem tudom. Tök kis dodompacsit. Nem, megállom. Bírnom kell magammal.
Gyerünk, Erhard, kibírod! Próbálj meg, ne tudom pacsizni addig. Na, hogy kibírjuk. Na, jó, ablak benn van, szuper, kép az akkor maradhat. Teljesen jó fut minden, szuper. Csúniki. Belinkeltem DC-re is. Beén. Nagyon jó. Még a mém kultúrban. Oh, jó, még max 1-2 perc, utána aztán elkezdjük mindenképpen. Tovább most nem hiszem fog tudni várni. Utána már be kell darálnunk. Nézzük csak. Azt mondaná, Little jó. És akkor még ennek szerintem a hangerét icipicit feltoljuk. Úgyni. Én nem értem YouTube-nak ezt a legjobb üzenetekkel való megszállottságát, ez nekem egy kicsit még mindig furcsa. Elég furcsa. 144p-ben van állítva, az is szuper. Kicsit még fel kell ráznom magam. No, játék az megvan. Erre a Final Season-ben én sem akarok nézni még külön. Nem tudom, itt konkrétan jobban belemegye. Meg fogja még jobban vizsgálni. Az nem ártana. Az meg jobban érdekelne engem. Ki tudná nagyítani még jobban. Úgyhogy ezt egyébként közzétették volna, lehet ránézek Shmups fórumon is. Az is elég érdekes lesz. Azok nagyon jó szoktak kinézni. Egyébként nagyon menő lesz a grafikon is. Az 5-10 perc, amit láttam belőle, jól néz ki. Abszolút. Ó. Amúgy benne vagyunk. Király. Wow. 45, jó, most már viszont lassan el fogom kezdeni. Ha majd a kijön, akkor becsatlakozik időközben, de most már szorít minket egy kicsit az idő, úgyhogy jó, így jó lesz ablakban. Jól is látszik egyébként felvételen is, szuper. Oké, és akkor innen pedig tudom nézni majd, akár OBS-ről is, tök jó. Elég konfi. Ez nagyon konfi lesz nekem. Na nézzük. Kino and Comfy. Hello, boys and girls. Today we're going to be discussing the most filthy, dirty thing in all of video games: finances. Because as of late, I can't help but wonder, how did Cave go from being the most prolific arcade shmup maker of all time, at least according to Guinness World Records, to being a company that has not released an arcade game in the past decade? Na igen, ez még itt elég érdekes amúgy. Ugye Guinness rekordot is tartott nagyon sokáig a Cave, mert rengeteg arcade játékot kiadtak. Most ehhez képest az elmúlt évtizedben, eléggé visszatetsző, de az elmúlt évtizedben azt hiszem egyet sem adtak ki. És már is hozott egy elég jó kis ellentétet, pedig közben nagyon sokáig Guinness rekordot tartottak. Szevasz Dre, hali. Na, üdvözöllek ki a csatornán, hivatalosan az első reakció videó most már, úgyhogy zseniális lesz. Ugye erre fogunk most reagálni Electric Undergroundnak a videójára, aki hatalmas shmup játékos és contentgyáros, és ugye nyilván az egy kedvenc shmup játékcégemről csinált egy eléggé jó videót. Ugye a kiadásaikról beszél, ugye a kiadónak, stb. Mennyire éri meg nekik shmupot, illetve hogy mennyire lehet ezt megjósolni, egyáltalán fognak-e még shmuppal foglalkozni, szóval dőj hátra nyugodtan, André, így egy banyászt vagy egy kávét, aztán utcu neki. Ez tényleg poén lesz, ezt már nagyon várom. Ugye itt is van, a Side Jojo volt a legutolsó, 2012, úgyhogy literálisan igaza van, egy évtizede nincsen új kévjáték. Azon ezt kicsit lehet el fogom húzni, alapból a videó is 1 órás, de próbálom
próbálom azért összegezni a dolgokat. Tehát igen, Side-Eye Ojo volt az utolsó kévjáték 12-ben, amit kiadtak arcade-re. What happened? How did it happen? Where did it happen? I want to know the details. But as I've found, when you start to ask around about Azokat a részleteket én is szeretném tudni. finances and sales, especially with indie games and arcade games, you start to find that this information is top secret, WikiLeaks classified information. And it's something you're not supposed to talk about. No, don't you Ugye ezek az akták elvileg titkosítók is vannak, nagyon nem akarják, hogy a játékosok hozzáférjenek. I'm not supposed to be finding out more about. It just makes it all that more intriguing for me. Túl érdekes neki, szóval muszáj belevetnie magát, mondja is az Electric is. Financial history. And I want to frame the view of this video correctly. Most ugye Cave-nek, magának a játékcégnek kellene rájönnünk, hogy mi áll ugye a biznisz hátterében. Melyik kiadásokkal nyúltak mellé, melyik kiadásokkal találtak célba, ez is érdekes lesz. And I also think they are an illustration of an uncomfortable truth people don't want to talk about, which is that niche arcade games, shmups, and so forth are not exactly profitable ventures. They're not something you can build this mighty company upon because the revenue and audience these days just is not there. Igen, mondjuk ebben is igaza van itt. Itt az elején el is mondja, hogy már nagyon nem népszerű műfaj. Ugye csak visszatekerem, jól emlékszem, ő is egy support player lehet. Nem tudom már, hogy hívják, itt nincs kint a neve. Őt is láttam már egy pár helyen. Glass talán ő lenne az. Ő is itt support player, de már nagyon sokan nem játsszák a Shmupot. Ugye ő régebben is azt mondta, hogy ez egyik number one oka, hogy valószínűleg a Cave se foglalkozik már vele. Mert az arcade gépek ideje valljuk be, hogy lejárt, sajnos. Már nagyon kevesen foglalkoznak ilyesmivel. De már nyilván senki se vesz coint azért, hogy játszom, mert mindenki a home entertainment systemeket használja, konzolokat, stb. Egyszerűen nincs rá közönség. Ezt már régebbi videóban is mondta sokszor. Hát eléggé a végét járjuk. Nem tudom, az ő hangjához képest egyébként jó gondoltam, jó, úgyhogy levettük, nyugodtan írjátok meg, túl hangos. De videóban nekem úgy tűnt, hogy pont jó. Tehát egy kicsit talán hangosabb vagyok, mint Electric. Jó így a hangja. Na, szuper. Köszi, Dre. Most a Mushi messze megy. Talán ez a Futari. Azt is felhozza példának elég sokszor. And so with all that being said, I have a few shout-outs. The first shout-out is for Moji Love, because when I was on Discord, a lot of people weren't really wanting to talk about this, but Moji Love came igen, mondja ez a Moji Love, akkor ugye Twitch-en tolja, szintén Shmup játékos. Nézzük csak, aha. Tehát a részvényeseinek, aha. Tehát konkrétan ez a Moji Love tette közzé, valószínűleg lefordította, lehet, hogy egy japán emberke, fogalmam sincs. Itt látszik is, hogy Taiwan, 5 Star Bank, stb. Aha. 2023-as kiadások, 9. hónap 2022. Tehát gyakorlatilag itt bele tudom menni a fájlokba és meg is nézhetik, hogy melyik volt sikeres. Ezt a legtöbb cég eljátsza egyébként, hogy a shareholderöknek, tehát akik a részvénytulajdonosoknak ugye előadják a számokat, akiknek felelniük kell, hogy igen, úgy jó teljesít a cégünk, úgyhogy nem kell aggódni. Az általában az ő megnyugtatásokat szolgálja mindig. Ebben abszolút igaza van. Hát nyilván a részvényeseket meg kell győzni, hogy vegyenek még. Csá tehén, szevasz vipabá, hali. Én vagyok a szent tehened, akkor azt mondod? Vagy csak a fejős tehened. Na, belevetjük magunkat nagyba az elemzésbe. Azt mondom, hogy a Cave kiadta ugye a részvényeseinek ezeket a fájlokat. Nyilván meg tudják győzni a saját részvényeseiket, hogy megéri befektetni a cégbe. So these reports were extremely valuable and the basis of what we're looking at today. And the second person I'd like to thank is Boghog, because after I got all these reports and compiled them, I realized they are incredibly complicated to... Ja, igen, túl komplikált volt neki, hogy elemezze, ugye ekkor segített Boghog. Ja, Boghog egy nagyon jó STG játékos szintén. Volt kollabja ugye Markkal, Electric Underground-dal. Látszik is egyébként a kurzor is, hogy viszem, tök jó. Na, az így zseniális.
Ugye ő is csinál saját shmupokat, de még nem annyira híres. És ugye ő segített neki eligazodni, mert a Bokhag egyébként benne van a játékfájlokban is. Tehát ő vágja ezt a programozás részét. És gondolom, akkor együtt értelmezték ezeket a fájlokat. Látszik is. Te látjad, abszolút kínai meg japán az egész. Látszik is. És elég obskúrus volt az egész, hogy tudták elemezni egyáltalán. So with that said, the first caveat I want to give is that the information I am presenting today, I think, paints a generally accurate big picture, but I would not say it is 100% for sure, take it to court exactly the correct Jó, tehát nyilván nem vállalja a felelősséget, hogy 100% igaz minden, amit ebből következtetést levon az Electric, de azért csak hivatalos dokumentumok, szóval statisztika minden benne van. Ebben meg már lehet vonni a következtetéseket szerintem. Sok sikert az elolvasásához! Hát köszönjük szépen, Vipabá! A szerencsére a Bokhag meg a többiek elolvassák helyettünk. Még jó, hogy ők értelmezik. What they're reporting in the financial reports, because like I am saying, lining all this up, especially everything's written in Japanese, it can get really complicated. So keep that in mind. Nyilván mondja is japánról eléggé nehéz lenne neki lefordítania. Of all the raw data that we're looking at. So if you want to download it and look through all the raw data and interpret it for yourself, de is lehet tölteni, azt mondja. Go ahead and leave it in the comment section because I think some people ha valaki akar, akkor le lehet tölteni. Egész jó. You need to have verifiable, perfect, no flaw information, which sounds great. Jók ezek a líkek egyébként, amit a játék megjelenés kilíkelnek körülbelül, csak hát ez most az anyagi erőforrások. Azért még viccesebb. Na, hogy top secret. Na, kapunk valami infót. De lesz következő képjáték! Ezt kell kiderítenünk. Valószínűleg nem. Ők is már csak újra kiadnak. Na, lássuk. Mutasd a medvét. Várj. Aha. Ez lesz az. Aha. Mint mondja is, hogy a csillag jelöli az arcade release-t. Jó, konzol. Az ugye a... Jó, négyszög, oké. A mobile release. Oksa. Az meg a kék. Jó néz ki. És 2004-től számolja 18-ig. Lehet, hogy még tovább is van. Mindjárt kiderül. Jó néz ki ez a gráf. Jó kis grafikon. Console port, which is a yellow diamond, and mobile release, which is a blue circle. Jó, and you can see Gémánnak they line mondja. them up with the years. So beginning in 2004, because that's when the data begins for us. Because that's when Cave became a publicly traded company. Around there, I'm assuming. So that is the az érdekes. Arra kíváncsi, meddig viszi. 20, 22-ig elviszi. Nagyon jó. Akkor ebben már lehet dolgozni. So back in 2004, starting off pretty strongly, but then coming into 2005 we see this dip. Ott is 2004-ben elég erősen kezdtek. 2000 az még jobb. Az 3 arcade kiadás. Számok elég jó megegyeznek. But I can just only assume because the games they brought out in 2004 and 2005 probably weren't all that popular, but they 2005 Ibarra, szintén 2005 Mushi Metama. Zseniális. Jó, meg ezek a 2005-ös játékok nem túl népszerűek, ahogy elnézem. Még az Ibarra az nem volt rossz. Az ugye az Ibarrának a másik neve is azt hiszem a Pink Sweets lenne. Ugye az lenne ott a Pink Sweets, amikor elmentek nagyon ilyen anime irányba a Cave cégnél. De amúgy nem rossz. A Pink Sweets vagy az Ibarra az még egész jó. Vagy nem tudom, hogy újra kiadása lehet a Pink Sweets. De elég hírhet volt az a játék is. Ez a Mushi Metal, ezt pedig nem tudom. Erre nem is láttam semmit, de ez csak egy ilyen, nem tudom, ilyen Tetris-szerű puzzle-nek tűnik. Elég drága volt a fejlesztés ennek a két játéknak is. Három arcade, egy konzol kiadás. Látszik, igen.
a console port and a 2006 mobile is release. elég kemény. So these Ott early már volt mobile mobil. releases, Hoppá. I want to clarify, these are not smartphone releases. This is like the Nokia type of stuff. This Jó, is hát. pre-iOS. Ott. So I don't think these mobile Hát jó, most nyilván nem iOS-ra adták ki, meg Androidra. 2006-ban én el nem tudok képzelni amúgy nagyon smapot így. Tényleg így Nokia telefonon, még azon régi nyomógomboson, zseniális. Jó, mondjuk, hogy a Snake-et lehetett vele játszani. Akkor valami nagyon alap smápra tudok csak gondolni. Ugye a Nokia nyomógombos telón vinni. Jó kis smapot, na az igazi kihívás. És jól, már 2010-től jöttek az iOS cuccok, aha, alakul. releases were all that profitable, but hard to exactly know. Szépen alakul. And then coming into 2007, now we just have 2 arcade releases and 1 console port. 2007, ott látom. Az első, ott a bal oldalon ugye a Dead Smiles, az nagyon szépen látszik. Amiről beszéltünk is Vipabá, hogy annak az újrakiadása az meg is van. Jobb oldalon pedig a Mucsi Mucsi Pork. És azt mondom, mikor is volt? 2006? Azt mondta. Jó, amikor Dead Smiles az csekkolja, az 2006-os, az tuti. Ezek szerint a Mucsi Mucsi Pork is. De a Dead Smiles volt az első ilyen nagyon híres, vertikális mapjuk. Az nagyon adta. Meg ugye a legegyszerűbb kévjátéknak is nevezik. Nem hiába, annyira népszerű. Mucsi Mucsi Pork se olyan nehéz elvileg. Ott is lehet venni a difficultyt, meg mindent. Elvileg az is elég könnyű. Tehát olyan dodonpacsi nehézsége van elvileg. What's funny in 2007 is this is when we start to see the trend of Cave doing arcade 2007, releases one year and then bringing those releases to console ports the very next year, like a movie release, right? So I don't know if it was really all that effective. Tehát 2007-től jön ez a trend, ugye, hogy megjelenik az arcade, megjelenik árkádon, utána a következő évben egyből adják ki konzolra a játékot. Mint hogy egy évet várnának, vagy másfél évet. Aha, látszik is. Ez 2008-ban volt. Ottan szintén Dead Smiles, de az már komplexebb verzió. Középen a Daifukatsu, ugye az a DOJ után jött, ha jól emlékszem. Dodonpachi DOJ után jött a Daifukatsu, ugye az újjászületés. Jobbra pedig 2008-ban szintén kiadták a Black Label-t, ami konkrétan a Daifukatsunak az egy fokkal nehezebb verziója. Azoknak a nagyon őrülteknek, akik még akarnak kihívást. Jó, mondjuk DOJ-nél fordítva van, mert DOJ-nál meg a Black Label a könnyebb. Ugye változik. Black Labelben általában a második loop az, ami sokkal nehezebb. DOJ-ban pedig az első loop az, ami könnyebb. Black Label változatban. Na ha-hó, barlanglakók. Ha-hó-hó-ha-ha-hó-ha, szevasz friu. Megy az elemzés nagyban. Ugye ezek már 2008-ban kiadott kévjátékok. És akkor jött ki a Daifukatsu, ami a DOJ-nek volt, mondhatni, a folytatása. How prolific Cave is. They didn't get that world record for nothing, at least in this era. So then coming into 2009, we've got 3 arcade releases, 3 console ports. We're seeing a nice bump in sales. Durva. Things are doing well. It seems like, okay, the model's starting to work. This is starting to come togetger, right? És úgy vették, hogy a modell végül is működik. 3 arcade játék, 3 konzol. És aztán rájöttek, hogy ott volt ugye egy kis váltás. Volt 2 arcade. Ugye átváltottak 2010-ben már a konzolra. És 12-ön látjátok? Elkezdtek bejönni a mobil játékok. 2010-12 környékén. Tehát én 2010 körül tűnik úgy, hogy lejártak az arcade, meg lehet még a konzol kiadások ideje is. Te is épp indulsz haza? Na, tök jó friu. Hajrá, hajrá. Akkor közben próbálok egy ilyen jó kis elemzést csinálni. Egy ilyen jó kis reakcióvidit. Hát a közben szórakoztató lesz, vagy valami. Legalább jó kis hazaúton hallgathatod a Cave Shmuplort. Mobile ports, and we'll see more information about that as we go. So then we go into 2011. This year they absolutely hog wild. They get 1, 2, 3, 4, 5 console ports, 5 konzolport, no arcade. 3 mobil. Itt már nem volt. Aha. Itt, tehát 11-ben volt a váltás, azt mondja. 11-ben volt az első, hogy nem adtak ki arcade-et. Az volt az első ilyen év. Ugye akkor is csak 4 konzolportot adtak ki, valószínűleg az előző arcade játékokból. De itt már nem volt új arcade.
Na, a Fruit Ninja, az Angry Birds leverte a Shmupokat. Hát mondhatni, sajnos igen. Hát ki tudja. Még akkoriban az Angry Birds-t én is adtam, amikor megjelent az Android. Angry Birds-t én is bírtam amúgy. Az jó volt. Fruit Ninja az annyira nem, de az Angry Birds-et bírtam. Abba sok pályát megcsináltam szerintem. 12? Egy arcade. Na mi? Ó, persze. Side-Eye Ojo. Az utolsó Dodonpachi játék. 7 darab mobil, nem már. 7 darab mobil kiadás. Jaj, ne. Zseniális. Mert tényleg éles a váltás. De azt mondja ugye, hogy ez hatalmas profit növekedés. És úgy tűnik, hogy aha. Cave-nél már mondja is, hogy valószínűleg pezsgőt bontottak, mert úgy érezték, hogy rájöttek a formulára. Betörtek a mobil úba. Ne. Ennyire? Jeez. 12, és tényleg ott van vagy 6 release. Dodonpachi Blissful Death, az a DOJ. Ott a Resurrection, a Daifukatsu. Mushime Sama 2, az gondolom a Futari, ez Galuda, Dodonpachi Maximum, az nem tudom mi akar lenni. Rengeteg mobil kiadás. Amúgy ilyenkor nincs copyright gond, hogy más videóját nézed? I don't know. Ja, a legtöbbet megtettem, ha beleírtam. Mondjuk ő nem nagy videós, szóval fene tudja. Beleírtam egyébként, feltüntettem a nevét. Mi a tenger kígyó ez? Ez egy reakció videó, Thomas. Amúgy hello, szevasz. Ez egy jó reakció videó. Megnézzük a Cave Shmupokat. Unfortunately, they were popping their champagne bottles too early because things get rough from this point forward. Aztán elkezdett nehezedni a dolog. 2013, 2 console ports, 2 mobile ports, downward spiral. 13, So 2 the konzolport, revenue from the iOS ports aren't really holding 2 in there as iOS long as port. they were hoping, I'm sure. Then we get 2013, 2 console ports, 2 mobile ports. Then 2014, just 2 mobile ports, not even. Itt látszik is 13-tól. Utána kijött 2 mobil, 2 konzol. Utána már, aha, 14-ben már csak mobil. De itt látszik, hogy le is megy, tehát egyszerűen a gráf az látszik, hogy ugye elkezdett csökkenni jelentősen. Tehát 12 volt az aranyévük, The Golden Age talán mondhatjuk. Ez automatikus detektálásra gondoltál. Kiderül, figyelj, kiderül, Friu. Nem hiszem egyébként, mert annyira jó Electric Underground is, nem tudom, 13 000-es youtuber, de subban, de nem hiszem, hogy annyira az okon venné. Nem csak egy ilyen kis reakció. Aztán majd kiderül, ha mégis akkor így jártunk, de ne a turul nemzetséget, mert a bácsi videóban székely magyar rovás írásosan beszél. Hát sajnálom, Tomás. De figyelj, hát ha meg tudjuk téríteni. Azért fordítom az igét. Na. Ez mi? 15. Coming into Az is van mobil. 2016, you see the big decline in sales during these 2 years. No, But stagnál. Cave, they start talking in their PDFs and they're saying, you know what, though, this one mobile game we got, I think it's got some legs under it. We're expecting things to turn around soon, and it starts to look that way. So then we Egyetlen jump mobil into játékot 2018, adtak ki, ami a azt big hitték, hogy ma surge in megváltoztatja revenue egyébként a again, menetet, de back to baseline, mondték, hogy nem nagyon jött be. back to where it should be. 15-16-ban. 2019, 2020, 2021, you see all these console ports in 21. But remember, these console ports are not done by Cave themselves. Nézzétek, 21-ben egy csomó konzolportot kiadtak. Ugye ott látszik, hogy ott már elérkezett az ideje a konzolportoknak. Igen, szerintem akkor jön az új Mushime Sama, Daifukatsu meg ilyenek. Akkor már elég sokat kiadtak. Nem tudom, emlékszel, de még te is nyomtál reakciót egyszer az egyik Realms Deep-re. Igen? Volt neked is egy reakció videód? Na, arra nem is emlékeztem már, fiú. Na és hány copyright strike-ot kaptál? Remélem az összeset te is. Azért elég béz lenne. Ez még ki fog derülni, de nem hiszem, hogy kapunk érte bármit. Ha meg igen, akkor majd óvatosabbak leszünk, Max.
and so that's probably cutting down on their revenue anyway. Egyet se lol. Hát akkor nem hiszem, hogy lesz probléma. Figyelj, még hogyha kapunk is, csatornatörlés szerintem nem fenyeget minket, revenue-t azt nem kaptam eddig se, tehát nem a pénzét csinálom nyilván. Ha kapunk egy demonetizációt, az se probléma. Már nem kerestünk eddig se semmit. It doesn't seem so bad, right? It seems kind of normal. It seems like, yeah, Cave have had some ups and downs, but overall, you know, they have a lot of potential ahead of them. It doesn't seem super dire. They recovered in 2005. There's no reason why they couldn't have a similar recovery now, right? Well, remember, the information we're looking at here is just the net sales as calculated by the graphs. Nagyon csak a net sales. Aha. Tehát ez a masszív, a teljes eladás. De az, amit ugye veszítenek, az nincs benne nyilván. De hogy ezeknél max revenue-t veszik el, törléshez más kell, hát akkor nincs probléma szerintem. Akkor teljesen jók vagyunk. Eddig se kerestünk belőle semmit, fiú. 2005, aha. Látsz is jól teljesítettek. Utána elkezdtek össze-vissza, ugrálni. Where these drops exactly happened in timeline could be a little bit off. So it could have dropped a little bit later than. Most az érdekes, hogy pontosan mikor 2005-ben, mikor következett be ez a hatalmas drop. És mi volt az oka? Most egy jó kérdés. Csináltuk rá egy overlay-t. Ezt a Boghággal csinálták. Like I said, it's not going to be 100% perfect, but the general picture does seem to line up really well. And that stock market graph is for sure, because that's from Yahoo Finance. 2007. Ez ugye a Yahoo Finance adta ki ezt a részvénytársaság bevételeket. Aha. Érdekes. Úgy kérni se tudták, hogy miért következtetett be ez a hatalmas crash. Ez a nagy hanyatlás. Érdekes. Uff, micsoda sztárbarádé. Azaz, szevasz folyambá. Igazából csak elemezzük, mert érdekesnek találtam ezt a videót. Aztán belemegyünk még kicsit elemezgetjük, ameddig lehet. Én már régen meg szerettél volna kérdezni tőletek, igen. Az lenne, hogy ti is nem érnek készülteken toljátok a vidiket? Nem. Én eddig se úgy. Annyira nem. Hú, bocsi, ezt a gyerekek készülőket nem érted. Nem alapból megkérdezi, az OBS is, ha streamelni akarok, mindig bejelölöm, hogy nem gyermekeknek készült. De azt jelenti, hogy lehet felnőtt content vagy bármi, amit csinálsz free, és akkor nem kaphatsz például óra se, szerintem én strike-ot. És szerintem németül beszéltél 80 keresztül, neki én azt tovább dré. Ajjaj. Guten Tag vagy mi? Te csak 4 órán át. Based. Ja, hogy az, így megvan. Azaz. Azaz, free. Did something bad happen to the stock market during that time? Oh, yeah, of course. The financial crisis of 2007. And that led to an interesting conversation between mondjuk az érdekes, hogy behozza 2000-es tőzsdekrakot. Jó. Az is lehet egyébként, a Cave-et megviselte, még simán lehet. Behozza a tőzsde összeomlást. Hát jó, akkor nyilván az ingatlan árak is összeomlottak. Hoppá. BlackRock, Battle Rocket, ott vannak. Codemasters, Deep Silver, Eidos Hungary, aha. Az lesz az. EA Japan, EA Chicago. Minden, ami összeomlott? Oké. Alakul a lista. Flightman, Fuzzy, Ignition, melyik az, amit még ismerünk innen? Elég sok. Kucsuk Camilla. Midway. Ott volt a Midway is. Jeez. Szegény Midway. Többet érdemel, jobbat érdemelt volna. Rainbow Real Time Rock. Bécsi Rockstar is, nyilván. THQ, a körül ment tönkre. A Nord az később, 11-12 körül. Nem gyerekeknek készülnek, de attól még teljesen családbarát. Minden nálad bakikat leszámítva. Ennyi. Hát figyelj, családbarátságra kell koncentrálni, Friu, látod. Abból jön a revenue. Abból jön a bevétel.
but their revenue wasn't really all that much improved over the previous years. And Bog and I were sitting and wondering about this. De igazából mindegy, tőzsdekrak oké, addig beleszólhat, de még azután is 2010-15 között ezt a folyamatosan bevétel veszteséget termelt a cég. Nyilván. Is they were ramping themselves up. I think Cave was like getting a bit ahead of themselves here, especially. Tehát Cave az pedig próbált menni fizetéseket és új embereket felvenni. Növelte a fizetést. Úgy tűnik. Shit hits the fan. Massive drop off, and they just don't seem to be able to really recover since that point. But I want to point out this 13-ban volt az, amikor legmélyebben voltak. That is the first time in a long time they were able to jump up into slightly profitable territory. And I think that might have to do with downsizing their staff and that sort of thing. But then in 12-es, 13-os bevételek, Ottan droppolt a bevétel rendesen, és azóta nagyon nem is megy. Szóval egy május, igen. Millió jen. Nézzük csak 30 millió. 35. Hát, igen, 300 meg 459-hez képest, az nem túl jó. 2022 massive drop off. Nyilván. Massive plunge. Nem túl jó. And again, it's like looking at the sales chart. Yeah, that kind of makes sense, but doesn't that seem like a kind of steep drop off? But then it's like, és jól mutatja, hogy hol tart Magyarország is, ez a grafikon. Hoppá. 2022 nyilván ott is volt egy kis tőzsde probléma. Igen, PEED, igen, S&P Index. Jó, hát 22-ben nyilván Rona minden, mert ugye háború, egyértelmű. Még kicsit a Rona is beleszól, de az már elmúlt azért. De ugye akkor ütött be, nyilván egy évvel már később. És ugye abban benne van szerintem később a háború is, a NASDAQ. A predanalízisben esetleg Duke Nukem Forever 14 éves készüléséről és ennek globális ekonómiához kapcsolódó okokról is szó lesz. Hát figyelj, lehet. Még kiderül. Ugye ott van a következő, mert ott van, hogy Russian Invasion in Ukraine nyilván. Menő szélszes prezentációkat nézegetni belőle után is. Igazán nincs mit, fiú. Mindent értetek. Fontos csak a sales, fiú. Grindolni kell a sales-t. Buy, sell, buy. Gyerünk, fiú. Ideje Bogdanov testvérré válnod. Azt az Eldát azt kinéztem volna. Azt hozzávágtam volna Naohoz vagy Somlóihoz, örülnének neki. Azt a kis Zelda, annak az Zelda lemeznek. Hopp, Pink Sweets, Pink Sweets, ott Pink Sweets, igen. Szintén Xbox 360-ra és Mucsi Mucsi Pork ott vannak. De nyilván fizikai eladások, Ketsui PS3-ra is megjelent. Not bad. Not bad. De nyilván az SDOJ volt az utolsó képjáték, ami megjelent arcade-re. Ezek a Wolfenstein még mindig prokrastinálja. Hát igen. Arra még várni kell. Wolfensteinra még várni kell egy picit. Az által is E.T.-t kellene AAA title-be rebootolni. Az megoldana mindent. Ketsui gameplay. Na majd még, hogy ez lesz szerintem az utolsó Cave cím, amit megpróbálok majd vinni. Arra nagyon. Egy Ketsui Easy-re, 5 hajóval. Az az utolsó szerintem, amit megpróbálok megcsinálni majd. No Continue Easy Save State-tel szintén. De a Ketsui lesz szerintem a legnehezebb. Sok kérdés, hogy a DOJ White Label a nehezebb, vagy a sima Ketsui. Az elég kemény. Igen, Maze. Csak az igen Maze. Az által is E.T. az egy remek ötlet folyambá. Ezt védesd le ügyvéddel. Ez megoldhatja. Ez megoldhatja a Cave-nek a financiális krízisét is. Na, alakul. Megoldjuk. Minket kéne felvenniük. Igen, DOG, Xbox.
much easier than breaking region. De azt hiszem Xbox 360-on nem volt túl jó az eladás, mert akkora frame delay-ek voltak az Xbox 360, hogy inkább mindenki átvitte volna PlayStation-re. Aztán utólag erre rájöttek. Mert jó, a Xbox, főleg Xbox-ra adták ki, akkor még nem tűnt fel annyira a frame delay, gondolom. Örült az ember, végig tudta vinni ezeket a játékokat, de PlayStation sokkal jobban futottak. Kevesebb volt, kisebb volt a frame delay. Na, Death Smiles. Jó, hát igen, tehát ez volt az a Cave Shmup, ami a legnépszerűbb volt az adásokat tekintve, mondja is Electricbe. Na, erről beszéltem Vipabá, hogy ez neked be fog jönni szerintem. A leghozzáférhetőbb Cave Shmup. Csak hát nekem ugye amiatt nem tetszik annyira, hogy nyilván horizontális. De egyébként nagyon poén. That is a lot of copies. And that makes sense too, 280 000. 280 000 fizikai kopit adtak el. Ez nem rossz. Imagine that, a cave game in an American Best Buy. There's really only one other cave game that I can think of Amerikában? like that. Death Smiles, I think a lightning in a bottle for cave, but a fantastic game. Tehát hatalmas eladásaik lehettek ebből. Ki mondta, hogy Dominate? Ki mondta, hogy Dominate? Based. Futari. 30,000 copies, but then you think about it realistically, well, how many people 30,000 copies. 30 000, hát Death Smiles képest nem túl sok. Tehát a Futarinak volt egy 30 000-es eladása, Death Smilesnak meg volt egy 280 000-es. Ezért... Ez nem a legjobb. Hát ez tényleg nem sok. Na, Ebsgaluda, 40 000. Egy fokkal jobb. De az Ebsgaludát is elég kevesen vásárolták meg, úgy tűnik. Ebsgaluda 2-t. A Futarin, én azt hittem, hogy a Futari az valami hatalmas cím volt pedig. Tehát ez, ha valaki megnézi tényleg a Gáznak is a beküldött somlói múltkor a DC-re, Gustónak megnézi valaki az Ultra ránját, zseniális. Ez hatalmas. This one I think is a bit more surprising because Ketsui 360 I thought was a pretty popular release. I know a lot. Talán én is azt hittem volna. Eddig az a legkisebb. Ketsui csak 20 000-es volt eladási listákon. Csak 20 000 fizikai kopit adtak el belőle. Ez egész jó volt. Ketsui ez egy elég nagy title volt. Jó, mondjuk arcade-ben is brutálisan nehéz nyilván. Még mindig az egyik legnehezebb Cave Shmup. De azért mondtam, hogy azt valószínűleg utána legutoljára fogom hagyni. Nézzük csak még Death Smiles 2. Hát valami ottan történt szerintem, mert olyan nincs, hogy a Death Smiles 1 280 000, a 2 meg csak 30 000 eladásba. Ez hatalmas kiesés. Azt nem tudom, hogy csinálta a Cave. Lehet, hogy 2 nem volt olyan pontos, nem tudom már. Valami a marketinggel lehetett probléma. Az egy kicsit furcsa. Mindegy, Ketsuinál én is többre gondoltam volna. Kicsit szomorú. Jó, mondjuk azért is mondtam, hogy a Ketsuit az biztos utoljára fogom hagyni, hogyha... Hát biztos így fogom kivinni azt is, hogy easy, maximum hajó, easy, maximum hajóval, illetve no coinnal, tehát no continue-val és save state-tel valószínű. De mindig csak a stage-ek elején, illetve a boss elején szoktam save state-elni úgyis. Úgyhogy úgy még bevállalom, de tudja, az utolsók között lesz, mert az brutális lesz még begyakorolni. Ezt 20 percnél talán sajnos nem tudod nézni, mert nincsenek űrlények, Sixpack, Devastator, Napszemcsi, meg Rakesz és Csimma. Na, nem bírod tovább. Jó van, Tomás, nyugodtan menj egyébként, mondom, ez egy kicsit ilyen nerd stuff inkább. Ez inkább most nerd stuff. Aztán majd össze lesz valami jobb cucc, ami érdekel, majd látod. Vagy figyelj, Friu majd hátahoz valamit úgyis. Folytatja szerintem. Na meg somlója a jó kis anime light novel-t. Hát azokat jobban élvezett, Tomás. Jó kis anime light novel-t.
And then we go to Dodonpachi Resurrection. This Na. one surprised me at only 50,000 copies. For some Micsoda? reason, I always got the impression that Resurrection was a pretty big hit for Cave. 50 000 csak Daifukatsu. Hát az nem túl sok szintén. A Dodonpachi Resurrection az hatalmas, legalábbis digitális eladásban tudja, hogy nagyobb a szám. Jó, fizikai kopiba elhiszem, hogy csak 50 000. De digitálisban rengetegen megviszik. Az a leghozzáférhetőbb a Dodonpachi Daifukatsu, meg az első Mushi Hime-sama. Hát azt Steamen is meg lehet venni. Azt tudja, sokkal több. Kind of like second place behind Death Smiles, but it is absolutely dwarfed by Death Smiles as we see here, and really not that much more than many of its peers. Glued 2 is only 10,000 copies behind it. So that really surprised me. Digitálist is érdemes lenne majd megnézni, ha kíváncsi lennék. De ó, biztos, hogy racsokat eladtak. One I think you might have been able to pick up in a GameStop, just walking in at least for a brief period of time. But I know what you're És ezt valószínűleg GameStopból meg lehetne még szerezni, használtam. Hát róla szó. Azért elég híres, a Daifukatsu az egyik leghíresebb Dodonpachi, ha úgy nézzük. Talán a leghozzáférhetőbb Dodonpachi is. Mondjuk én mindig azt mondom, hogy inkább az első Dodonpachival érdemes kezdeni. A Daifukatsu az már túl sok mechanikát hoz be, túl sok újdonságot mechanikában. Na nézzük a Muchi Porkot. Ez 2 összesen? Ugye a Muchi Pork meg a Pink Sweets is csak 20k. Hát tényleg nagyon kicsi. Jó, mondjuk az a 2 szerintem talán az a Cave Shmup, amit abszolút nem ismernek sokan. Ki tudja. Meg nekem az már eléggé moe. Az már nagyon ilyen moe anime style. Az már nekem nem jön be annyira. De egyébként kihívás mindkettő, főleg a Pink Sweets az a legnehezebb szerintem. Muchi Pork az még olyan Dodonpachival van egy színben, difficultyban azt hiszem. Really weird and confusing, and it kind of feels like doubling them together like that made the games seem lesser, or made it seem like they were little mini games. Ja, hogy akkor, hogy együtt is adták el, egy csomagolás, egy csomagolásban, aha. Muchi Porkot meg a Pink Sweets-et, jó. Nem gondoltam volna. Aztán a 2 egyszerre. Érdekes. Az is eléggé az alján van az eladásoknak. Érdekes. Az elég érdekes mondjuk. But of course we have pink sweets here. Everyone likes pink sweets. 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 A híres mondat. Everyone likes pink sweets. Ezt mindig felhozza. Ezt mindig felhozza. Nem tudom, mennyire hallatszódott bele. Hát kicsit halk volt nagyon. Everybody loves pink sweets. I think what you can see is that Cave have this baked in audience that will basically buy whatever they put out, but they can't really get outside of that bubble. Elég szűk körül. Jó, mondjuk azt elhiszem. A hardcore Shmup játékosok azok, akik nagyon elkötelezettek, meg Cave rajongók, azok megveszik bármit kiad a Cave, nyilván. De azon kívülre nem tudnak kitörni. Is not a good idea, and so when people type into the comments, hey, why doesn't Cave release a bundle or a collection? És azt mondja, hogy szerint egy bundle meg kollekció se túl jó megoldás, meg nem tudom. Ez még annyira nem rossz, ha nagyon olcsón eladja a bundle-t vagy a kollekciót. Capcom beat'em up kollekciója? Na vajon nem találtam túl sok érdekes title-t, érdekes címeket, de amit adnak Steamen például az egész jó szokott lenni. A Death Smiles van benne, a Mushi Hime-sama, meg a Dodonpachi Daifukatsu. És azt úgy be lehet szerezni, szerintem ilyen 20-24 euróért mind a hármat, ha le van árazva. Az egy jó Shmup bundle szerintem. Akai Katana? Hoppá. Azok szintén a másik híresebb horizontális Cave Shmup. Az viszont 60 000, az már egész jó. Szinte, ja,
mondhatni, hogy egy ilyen, mondhatni, hogy a Death Smiles-nak a szellemi örököse az Akai Katana. Az is megvásárolható Steamen, de azt még egyszer nem láttam leárazva. Az mindig ilyen 30 euró. De végignézed, csak azért, mert te streamed. Hát akkor... Köszi szépen, Tomás. Hát, te vagy itt az igazi csed. Ja, akkor is megnézed, ha uncsi a stream. Ennyi. Félke egy ilyen kis elemzés is. Mennyire bírjuk a kévet, akkor miért ne? Rising Star Games. Aha. Ja, igen, szóval ők adták. Ők is fejlesztették. Az újra kiadás volt már szerintem. Ez a Akai Katana az már a digitális, digital release volt szerintem. Ezt próbálták nyugaton is jobban reklámozni ezt a játékot. And for those who do not know, Instant Brain is a visual novel. Az nem tudom mi, az Instant Brain. It is not a nem is hallottam soha. And what's sad is that when you're reading the reports around this era, it seemed like Cave were pretty jazzed about Instant Brain. I think they were sitting around thinking, ja, hogy az egy vizuális, visual novel vagy mi, jaj. Oké, értjük mi a lényeg. Mi a fő eladás? Mi a fő eladási lényeg? Az elsődleges eladási szempont. Két okot is fel lehet hozni, miért kell megvenni azt a light novel-t, gondolom. Zseniális. But the port inside it is god awful. It's missing a bunch of slowdown. Nem van rajta benne egy Dodonpachi rom is. Ajjaj. Jaj, nem már. Ezen azt se tudod, hogy mit ért a kév alatt. A nem vitálisan használja minden persze minimum 10-szer. Egyáltalán nem értesz hozzá. A kév a kiadó. Az a kiadó, Tomás. A Cave Shmup, meg amikor azt mondjuk, hogy Cave, akkor a kiadóra gondolunk, amely egy japán kiadó. Az a Cave. És gyakorlatilag ők csinálták a legjobb ilyen bullet hell shmupokat. És sokszor felhozzák egyébként érvnek is, hogy a Cave egyetlen rossz shmupot sem adott ki a létezése alatt. Nem mondjuk egyet-két, nem tudom. Max, ami nagyon underground, de elméletileg azok se rossz shmupok, tehát elméletileg egy rossz kiadásuk sincsen, egy rossz Cave release sincsen, ami shmup. Mushime Sama, 20 000. Na az már alakul, mondjuk az is többet érdemelne. Azért van olyan híres a Mushime Sama, mint a Dodonpachi. Platon barlang ja igen. Platon barlang elméletére gondolhat? Lehet. Az lesz az. Plot twist. Ez végig egy ókori görög filozófia stream volt, srácok. Ez a plot twist. Ez mindvégig egy sztoikus filozófia stream volt. Az ókori Hellászból. Taito Best. PS2. Emlékszem, hogy a PlayStation portok azok elvileg mindig jobbak voltak, mint az Xbox 360 kiadások. Ezt azt hiszem mondta valamikor Shmup Junkie is valamelyik videójában. Mert ugye volt Shmup Junkie-nak egy olyan videója, ahol Markkal csinált egy collabot, és ugye a Top 10 Hardest Xbox 360 Games-t rakták össze bullet hell shmupok közül, és azt hiszem az Xbox 360-ba ment be ugye a Mark az Electricbe. Az egy jó videó volt egyébként. Ez nagyon jó lista volt tőlük. And how many of them are playing the Steam version? The vast majority of Mushi players are playing the Steam version, and so I think that version was much more successful. And I think that's why. Mondja is, most valaki megkérdezne, hogy Mushime Sama rajongót. Szerinte biztos, hogy a Steam játékot, a Steam verziót vinné mindenki, nem pedig az Xbox 360-at. Tessék, mondta is. Micsoda? Az SDOJ csak 10 000 kopit adott el? Ez nagyon rossz, mondjuk. Igen, tehát itt mondta is, Steam-es verziót sokkal többen játsszák, mint az Xbox 360-at. Ha valaki egy barlangban csak is shmupokkal játszik, akkor aki jön a fényre, nem fogja elhinni, hogy léteznek open world gémek is. Based.
Literally giga chat based Sigma male grind set mentality. Én nem akarom elhinni, hogy a Shmupokon kívül van más játék folyamban. Ez olyan vicces volt, hogy majdnem elmosolyodtál. Ajjaj, csak majdnem. De olyan köszi, hogy végre elmagyaráztad, mert eddig soha nem értetted, miről beszéltek, és féltél megkérdezni. Ne félj, Thomas, nyugodtan. Azért vagyunk itt, akár DC-n, akár streamen. Itt lehet kérdezni nyugodtan bármit. Nem kell itt attól tartani. Én se tudtam először, mit jelent ez a Shmup. Először azt hittem, hogy valami stílus, mint a compile shooters. Először azt hittem, hogy ez valami shmup fajta. Aztán kiderült, hogy csak kiadóra gondoltak. So let's remember, Pink Sweets and Shmupok sold more copies, at least physical Jaj, ne. versions, than STOJ. Jaj, most ha felhozza, ez borzalmas. Hogy dupláját adták el ugye a Mucsinak, a Mucsi Porknak, meg a Pink Sweetsnek, mint az SDOJ-t. Jó, az mondjuk tényleg kringé. One consideration though Jaj. is that I believe STOJ was available digitally, so maybe STOJ has a lot more digital sales than the other games, and so De maybe viszont some felhozza of these végre, fölhozza, physical sales are hogy lehetséges, hogy due to digitálisan that. több That eladás van being az said, I think the SDOJ-nek. biggest issue for STOJ, Aztán meg at lehetett least venni reflecting back digitálisan. on times, or even my impressions Az mondjuk of megmenti STOJ, simán. is that it was way De az too SDOJ a similar to legnehezebb Dodonpachi Dodonpachi. Resurrection for Ez the tényleg olyan, casual mint fan. hogyha a DOJ-nek, meg az első Dodonpachinak a legnehezebb részeit összeraknánk, és megkapjuk az SDOJ-t. Tehát, hogyha valaki nem vitte ki a DOJ-t, akkor SDOJ-be szinte esélye sincsen. Baromi gyors, nagyon komplex az összes pattern is, és kevés is, azt hiszem, a bomba. SDOJ a legnehezebb. Szerintem is. Tényleg elég kemény. And then SDOJ comes out. I think for some people they're like, okay, I just bought the same game 3 times in a row. I'm not doing that. Jaj. Then I have to import it from Harmadjára Japan veszi once meg valaki again. az And then there's SDOJ-t. the difficulty of SDOJ. I think that scared a lot of You people want off. another And copy of maybe a little bit SDOJ, of bullet dude? hell fatigue És akkor jön a kép, hogy because let's not forget, hát kiadunk még egy look at 5., how many 6-at is. releases are coming out on the Xbox Jaj. 360. For us Ez már majdnem in Todd 2023, Howard. This is amazing. This is awesome. Ez már egy kicsit ilyen Todd Howard stílus. Hát kiadjuk a Skyrim-et, legyen mondjuk 10-12-szer. Háj, szevasz Bozsi, hali-hali. Kis reakcióvidit tolunk. Éppen benne vagyunk, már majdnem végigértünk. Itt látszik is az összes 360-as kévjáték. Ez ilyen nagy box ráadásul. Az összeset kiadták benne. That's my Daifugatsu Ebsgaluda. Mushima-sama. Szinte ott van az összes. Akai Katana. Ez mondjuk jó kis box lehet. Csak kár, hogy Xbox 360-ra. Ami majdnem az egyik legrosszabb port tényleg. Jaj, de rossz. Every year you're importing all these cave games, your wallet's gonna explode. Jaj. So I think also it was just pure fatigue from the fans and from the players. Meg kell venni az összes cave release-t, ennyi. Igazol. So much like DFK and kind of the Csak meg kell venni OA mindet. style Megvan and oldva. all that. Vegyétek I think meg az it's összeset. hitting worse Csá, than Bors. most worlds. Na, SDOJ isn't cool. moe enough for like Death Smiles tier Jaj. stuff, but it isn't hardcore enough for like Ketsui and DDP. It's kind of in this weird spot in the in-between. And so I can De valahol az SDOJ-nak lehet, hogy az öppie, hogy miért nem volt olyan vonzó, hogy nem volt annyira nem volt annyira moe, mint a, nem tudom, Dead Smiles, tehát nem volt annyira ilyen loli, meg moe stílus. És lehet, hogy azért... Mennyi? És lehet, hogy azért nem vették meg annyian. Miközben nem volt annyira hardcore sem, mint a Ketsui, szóval olyan, mint hogyha mindkét közönségből így kiesne, mindkét közösségből. Nagyon hardcore, elitista közösségből is, meg az ilyen kicsit ilyen casual anime stílusú közösségből is kiesik. Se moe, se loli, se túl hardcore, mi? Ez elég hardcore az a Saida Yojo. Dodonpachi Xbox, igen, ez az SDOJ. Ráadásul használtan $190. Xbox 360-ra. Na tudod mikor? Loli, te is fiam elrád? Nem. Amiatt ne aggódj, Thomas. Nem, nekem nem tetszettek azok a kévjátékok. Tehát a Dead Smiles az nekem alapból nem jön be úgy, mert horizontális. Meg a Mucsi Pork, meg a
meg a pink switch se annyira. De az már csak az anime stílus miatt, mert ott már nagyon túltolják. Nem mondom, a játékmenet az nagyon menő, meg jó, csak ott már nagyon erősen ott van az anime stílus. Jó, mondjuk SDOJ-ben is. Na, abban is van azért. De abban még annyira nem tolják az arcunkba. Na azért, már megérte megnézni ezt a streamet. Jó van, örülök neki, Thomas. So then we go into Na, Battle következő. Garega Revision 2016, and no, I did not have a brain aneurysm. I understand Még Garega ide is a not Battle a good Garega. game, but I wanted to include it because it 16-os is an kiadás. M2 Shot Triggers game, and I think the release that Igen. M2 Shot Triggers tried the hardest on in terms of marketing. Igen, de ezt az M2 Shot Triggers adta ki. Ezt már ők javították ki. Nem tudom, mire megy ki a példa. Trying to get the game out there. And in the end, what did all that effort and work amount to? Jaj, ne. Tehát, hogy rengeteg melót belefektetett az M2 Shot Triggers is. 2016-os Battle Garegába. És van 10 000 fizikai kopja, amit eladtak. Jaj. Jó, az mondjuk tényleg nagyon rossz. Hát, hogyha ezután is azt mondja valaki, hogy nem alulértékelt műfaja a Shmups, hát akkor... Vagy a Shmup, hát nem tudom. Másképp én nem tudom őket meggyőzni, az embereket itt. 10 000 fizikai kopi, ez nagyon, nagyon alacsony. Főleg úgy, hogy az egyik legnépszerűbb, leghardcore-abb Shmupról van szó. Elég durva. Jaj, jó, Mark, you did your part, I see. Mark mondja is, hogy ő már 3-szor megvette ezt a Battle Garégát fizikai kiadásba. Hát figyelj, ez lesz a vége, hogy így a kiadás az így tök alacsony, de jön Mark, mindenből vesz legalább ilyen 5-10 kopit, és csak akkor Mark fogja fenntartani az eladást. Csak az electric bál miatt lesz magas a sales. Jaj, de rossz. Jó, mondjuk Thomas is szerintem megvenne 5 vagy 10 Duke Nukem Forever kopit. Szerezd meg, hát mind. És borulj le a király előtt. Which is a cave game and also probably the greatest cave port of all time. Destiny. This one in terms of Még merit az and szerintem inkább quality Dead should Tiny, be de off the charts kinek in mi. sales, but it shocked me when the game came out. Én mindig Dead because Tiny-nak no one mondom talked direkt. about it, no one cared about it, barely anyone blinked. Nem, még score sincsen rajta. Jaj, de rossz. Ketsui Dead Tiny-n direkt. Azon még metascore sincsen, annyira nem érdekelt senkit. Based. Kit érdekel? Mondjuk az úgyis könnyített verzió, most kit érdekel? Zseniális. Valószínűleg az M2 Shot Triggers is lehet, hogy azért állt le jobban ezekkel, mert látták, hogy egyszerűen nem éri meg anyagilag eladni. Jaj, de rossz. Na, PS4-re, Ketsui PS4-re 10 000 kopi, fizikai kopi, az mondjuk még az is eléggé alacsony. De az már legalább PlayStation szállt, az már legalább egy jó port, ha más nem. Kinguinon literálisan 99 cent a király örökké. Gondoltad, hogy hányszor vetted meg. Based. Ennyi, hagyjad neki, Thomas. Meg kell szerezni az összeset. Az összes CD kulcsot meg kell venni belőle. És még annak is le kell nyomni a torkán, aki nem szereti a Duke Nukem Forever-t. Az a legbézdebb. That you cannot spend any money on. You'll notice there's like no marketing for them at all. Elég kevés pénzt is kapnak ezekre a projektjeikre, azt mondja már. It's cool. It's awesome. Just appreciate it while it lasts. Legalább megcsinálják a jó portokat. Smart business move. So I tried to think of the most obscure R-type game that could also get data for. So I went with R-type Final 1 on the PlayStation 2.
So yes, R-Type Final 2 made a bit of a splash because Az R-Type Final, az nem tudom. we're starved for Az shmups, annyira nem voltak and so I népszerűek could see that szerintem. getting a good amount of sales. Max a But Final how many 2? of us remember R-Type Final 1? I didn't even know R-Type Final 1 existed until R-Type Jaj. Final 2 came out. Mondja Electric is, hogy ő is tudta, hogy létezik az R-Type Final. Ami meg nem látta az R-Type Final 2-t. Jaj, de rossz. Nem tudom, annyira kinézetesebb jön be. De mennyi? Micsoda? R-Type Final 190 000 fizikai kopi. Na, az mondjuk elég durva. És az még PS2 ráadásul. Az nem semmi. Gondoltál rá, hogy minden DC tagnak küldesz egy kulcsot, ha akarod, ha nem. Based. Nem kell megkérdezni. No one asked. Just accept your goddamn key! Wow. I just buy DNF keys and chew bubblegum. And I am all out of bubblegum. És akkor mindenki akadsz helyett egy DNF kulcsot. Final 2-t te csípted. Na, az nem rossz. Az biztos jó volt akkor folyamban, mert azt mondták is páran, hogy menő. Ezt a páran mondták is, hogy menő lett. Úgy látom, most már Junkie-nak is bejött a Final 2. Mondjuk arra még nem néztem meg a reviewját. Which was the treasure game Sin and Punishment 2. I love Sin and Punishment 2, but I've always had the impression that it was basically Ez milyen run and gun cucc? Ja nem, rail shooter. Gondolom. Put a bunch of money into it and didn't make it back, and it's kind of a hidden gem on the Wii. Ezzel gondolom nem hozta vissza a sales, az eladásokat. 430,000 copies, so absolutely destroying anything that Cave's ever put out. Lol. Visszahozta az eladásokat? Sin and Punishment 2, ez Wii-re jött ki, 430 000, durva. Te se, mert még rajta van 3 út, amin nem nyomtad. Wow. Not bad, not bad. Az majd lesz amúgy streamben. Final 2. Ezt adnám egyébként folyamban, mondom, én R-Type-ot nagyon nem láttam senkitől úgyse. Te mondtad, hogy tolod. Azt hiszem az eredetet is végigvitted. Az amúgy nem semmi. Az még egy jó nehéz shmup. What if Cave, rather than putting all these releases on the Xbox 360, put them on the Wii? That sounds like a crazy idea, but think about it. The Wii was one of the most popular selling consoles of all time. I think the PS4 a Wii az annyira népszerű volt. Annyira nem vagyok benne. Ja, lehet visszatérsz rá. Na, azt adnám úgy folyamba. Jó kis map streamek lennének megint. Ez menő lenne. Főleg, mondom, R-Type-ot én még nem is láttam nagyon senkitől. Magyarok közül gondolom nincs is nagyon végigjátszás az R-Type-ból. Sőt, valószínűleg nincs is, senki se vitte ki az R-Type-ot magyarok közül valószínű. Aztán te leszel abból is az első magyar, aki kiviszi az R-Type-ot, és felrakja YouTube-ra, mint a Blazing Lasers-t is. R-Type 1-et csalómentésekkel alig bírtad végignyomni. Az valami röhelyesen nehéz. Aha, kemény. Elhiszem amúgy folyamban, én is szerintem a csalómentésre az első 3 vagy max 4 stage-et vittem ki, de szerintem csak az első 3-at. Nézzük csak. Ezt én megnézem. Csalómentésre én szerintem csak az első 3 stage-et, ha kivittem el az R-Type 1-ből. Az tényleg kemény volt. De igazából mondom, nekem még ez a Dodonpachi is nagyon nehéz volt, pedig mondom, easy-n toltam a Dodonpachit, csalómentésekkel, de így, hogy csak a no continue-t, tehát ezt a continue-t vettem ki, és még így is nagyon sok időbe telt. Így is beletelt szerintem egy jó pár, hát nem is napba, szerintem hát azért egy 3 hétbe biztos beletelt, mire hozzászoktam. Ilyen 3-4 hét, mire sikerült összehozni ezt az easy, no continue save states-et is, és az még Dodonpachiba is elég nehéz. Tudom, a 1cc az igazi, de ezt még így is nehéz volt kivinni. Final 2 meg azt hiszem olyan 70 cc végigjátszás volt. Na, based. Ennyi. Csak a jó kis 70cc. Na, az 50 cc se hangzik rosszul. Nem tudom, szerintem nekem is lett volna egy jó pár cc, hogyha continue-val játszom.
Jó, hát így egy kicsit egy fokkal becsületesebbnek érződött, hogy oké, easy-n viszem, de legalább nem continue, meg nem coin feed. Hanem jó, save state, elszúrom, kezdem akkor előről az egészet, és kész. Game over, akkor meg game over. Azért így még úgy, ahogy balanszos volt. Így még kihívás volt legalább. Hát itt van mindegyik, a Katsui DS az nagyon alacsony. That's Mice volt a legtöbb. DFK egész jó teljesített, az Akai Katana is. Az R-Type meg hát ez a Sin and Punishment az, ami a legtöbb. Meg ugye a Death Smice-szal. Hát a Cave az gyakorlatilag csak a Death Smice-szal tudott belépni a versenybe. Ugye az volt a leghíresebb, a leghíresebb portjuk is. És ez már Xbox 360-ra. Aha. But we're not done yet, Nem semmi. because now we're going to examine what Cave are sort of planning and saying and getting a kind of bigger picture of their attitude during this stuff. And I think this is where the investigation gets really interesting, because there's a lot going on with Cave that I don't think any of us really expected. Szerintem a legérdekesebb rész. Kíváncsi So the leszek. first thing is that Cave, when it went public, its plan was not just to be a shmup arcade game studio. They had much bigger plans, and Nem csak part of Shmupokot that is akartak that csinálni, vagy mi? all this other stuff that has nothing to do with gaming, kind of like Konami, where Konami has their gaming studio. Ja, hogy ők próbáltak olyan cégé válni, mint a Konami? Cave is like Inkább that nem. as well. And a lot of what their business model seems to revolve around is online commerce, e-commerce. But they try all these wild ideas as well, and you'll see over the years they're trying all these different. Jaj, ez olyan, hogy nem tudom, egy kereskedő elkezd nyitni egy startup céget, de nem válik be, szóval helyette befektet még 4-5 másik ötletbe. Jaj, de rossz. Shinva, ott is a Cave, jaj, de rossz. Tehát akkor megpróbáltak egy csomó mindent, ami igazából nem csak gaming, tehát nem csak Shmupot csináltak, hanem beszálltak egy csomó más bizniszbe. Nézzük csak Information Provider, Other Businesses, na nézzük. Businesses, Information Provider, Game Development. És a Game Development az csak a sárga. Hát ez tényleg nem túl sok. Hát az nem túl sok már gamingbe. Ez talán itt régen volt az, ami sok volt nekik. Aha, tehát elkezdtek egy csomó másból fektetni. Jaj. Was from gaming, was from their shmups. The rest of it was from all the other crap they're doing. And then in 2006, that 23 shrinks to 14%. That trend continues where they're focusing less on their gaming division and more 14% lett on ugye, their projects. ami gamingből jött bevétel. 2007, that 14 shrinks to 10%. Hát nagyon nem lesznek évjátékok, nagyon úgy tűnik eddig. 8%, még kevesebb. Jaj, aha. Tehát nagyon csökkent a játékkiadás, a játékbevétel. Az nem a legjobb. But sadly, they do not have these nifty little graphs like they do in the earlier reports that just say, this is how much, this is how much. And on those graphs, they do also report other listed, and other could be related to their games in some way, but again, it's hard to know what it means, so I'm just going to take it at face value. And even so, it is clear that the game pie keeps shrinking, no matter how you want to interpret it. Az évek során egyre kisebb lett ez a szelet. So what we're looking at now is game sales by type. This is what is very fascinating. So in 2016, 3% of their game sales, so this would be 3% of that 8%, or that little pie that is games. 3% of that is Steam Mushimi-sama. 7% of that is website. I do not know what that means. Abból 2% a Mushimi-sama eladás. Jaj, Steamen, zseniális. I'm assuming it means merch from their website, but I'm not entirely sure. Ez pedig ugye jó az online eladás. Is PC games. Ez valószínűleg csak a merch. PC games refers to other Steam ports, because they're also working on these other projects, and maybe those were on the PC as well. 33% are in browser games, so nothing to do with 33% böngésző játékok? Milyen böngésző játékot csináltak év? Mi a fene? So that is the mobile gacha shmup that a lot of us associate with modern day. Csináltak pár, mobil gacha shmup. Jó, jaj ne. Csak a gachát ne létszi. Kép, mit csinálsz? And boy oh boy, they were right. Please, csak a gachát ne.
16% Csak a is mobil gacsát ne everything csináld. else, and 84% is Gothic Maho. So Gothic Maho is now the main breadwinner in the games division. This Gothic trend Maho, most nem az continues mi. in 2020, 25% Nem is mutat egy everything, képet. 75% is Gothic. But in Gothic 2021, we Maho, get mi to a fene? 39% is everything else. Az is valami and mobilos map 61% fogadjunk. is Gothic. And at Jaj. first, when you look at this chart, you think to yourself, oh, maybe this is a good thing. Maybe this means that their other efforts, like all their console ports and everything, maybe that means those are making them a bunch more money. Except when we refer back to the sales chart, no, they're just losing money. Hát like nyilván crazy nem, right itt látszik is, igen. Ez nagyon nem válik be. Úgy, hogy folyamatosan befektetnek. Az olyan 2020, 21, 22. 2020-ban volt ugye, hogy gondolom kijöttek ezekből a mobiljátékokból. Az felvitte, utána nem jelent meg új, megint veszítettek pénzt. Jaj. Tényleg egy hullámvölgy az egész. So it's not that these other ventures are Aha. making more money. Utóbbi it's that 2 év, Gothic jaj. Maho is losing a bunch of money. Tehát ez a And this Gothic trend Maho, vagy mi, continues ez elvileg even már more in the veszít year is. 2022, where Már veszítettek everything is vele else pénzt. is 62%. Csak megjelenéskor gondolom, akkor Gothic eladták, Maho is a akkor volt jó. measly 38%, and that would be cool if the other releases were Itt tényleg úgy making kéne money. minden évben Basically, megjelentetnek it's valami more nagyobb like címet. everything's not making money now. Gothic Maho isn't even making money. And they're kind Ezt of max úgy saying lehetne in jól their megoldani. reports, okay, we gotta figure Szerintem, something vagy else legalább out. 2 évente And this valami új really, Shmupot. really lends to my theory that this Sokkal jobb Toho lenne. shmup they're working on right now is going to be the replacement for Gothic Maho. They feel like, okay, we've milked this back. Jó, tehát a Gothic Mahót azt kilövik. És lesz helyette valami, jaj, valami Toho klón mi? Ne. Mi ez? Ez Toho, akkor Jódu, vagy mi lesz ez? Olyan ember nincs, aki a DNF-et nem szereti. Olyan valaki szereti, és olyan van, aki még nem tudja, hogy szereti. Bocs, csak trókodok, de ez litánisan semmit nem tudsz hozzáadni. Nem, semmi gond, Tomás, mondom. Ez inkább így a Shmup enjoyoröknek van, meg nekik mond szerintem sokat. Aztán fel tudja, meglátjuk, hogy magyarok közül mennyien fognak rámenni egyébként, akár erre a reakció videó is, fogalmam sincs. Van érzés, hogy a magyarok közül is azért elég kevesen foglalkoznak a Shmuppal, szóval ez egy kis közösség, látszik is. Hát nem, hogy magyar közösségben kevesen vagyunk, hát még nemzetközi viszonylatban is kevesen vagyunk. Nagyon pici a közösség. Is going to be a arcade style or even Toho style PC release. To me that seems incredibly unlikely. Jaj. Looking at what's going on with Gothic Maho. Valószínűleg ez csak valami Toho klón lesz. Ettől tartottam én is. Már csak azt kéne képülesülj egyen a Toho szintre. Jó, mondjuk nyilván Toho-nak van a legtöbb bevétel, tehát az mindenkit érdekel, mert jó, cuki, moe, anime, minden. De nem tudom, Kév azért megtarthatná a saját egyenes tartását. Ja, ott. Pici, mobil content, baromi nagy, online fejlesztés, igen. Their focus is getting out of the arcade business. That's what I'm saying. That is their goal. They say it in chart after chart. We need to move away. Jó, hát nagyon látszik az arcade-et, azt ott akarják hagyni. Az már tisztán látszik, persze. Az arcade-ból már nem lesz pénzük, az egyértelmű sajnos. Exo arcade-jára nem hiszem bárkinek van pénzem, az rohadt drága. Most egy egész arcade gépet megvenni. Azt nem tudtad például, hogy még nemzetközileg is kicsi a Shmup community. Ilyen Revanche 1940 fantábor kicsi? Lehet, hogy valami olyasmi. Elég pici, igen. Nem azt mondom, vagyunk úgy nemzetközi szinten páran, csak kevesen. De most, hogyha úgy nézzük Európában, lehet, hogy körülbelül akkora, mint a Revanche tábor. Veszítettek is 43 millió jent. Ez 2020-ban. 43 millió jentől is estek, mert egyszerűen nem volt jövedelmező. És akkor váltottak egy biznisztervet. Kérdés, 2020-ban mi lehetett az, ami nem jövedelmezett akkor? Az nem az arcade-ra gondolnak?
instant brain or whatever like that. Jó But kérdés. it's very telling because they are saying cancel unprofitable Ez az content érdekes. in 2012. Ja, van stábolításon, and then from fiú, that te point, és a they dev. never made Based. another arcade game. Hát figyelj, nézzél odát. Legalább nem lesz Is mainstream there a játék. connection there? Maybe. Mindig underground lesz, és And then they outline igazi, what this igazi plan hardcore is, közösség lesz which csak a is, tagja if you a read Revanche through here, tábornak. mobile, smartphones. We got to Ennyi, target easy. the mobile and the smartphones. That is Cave's plan, and boy oh boy, they have stuck to it. Let me say that. So I think that helps bring a lot of stuff more. De valószínűleg maradnak a mobiljátékoknál, a Cave toló aren't klónoknál. really all that interested in continuing this whole arcade business model. That doesn't seem to be a passion of theirs. 2, they really want to get into online e-commerce, all that sort of stuff. That is a goal of theirs. Hát csak 3, online business they are lesz. keeping a close eye on Kár érte. unprofitable content, and I think Kár we érte need to figure egyébként. out what Nagyon úgy else tűnik, hogy to az do úgyis that fejezi be before we Electric, hogy can valószínűleg már csak a mobiljátékok whatever. fejlesztésére They fognak say in their business koncentrálni, ami plan they'll sajnálatos. continue to port existing Annyira nagy content, potenciál but lenne. even that Én legalább is azt mondanám, hogy akkor outsourced to other people now. a So they're not régebbi, even meg a bothering to port nem túl régi games. Now they're arcade having Livewire, portjaikat adják all ki these akár other Steamre, vagy companies do it. valami. So even that Nem they're tudom. getting away from. But Ez as egy I jó was ötlet looking lenne. through their business plan for 2020, something Legalább akkor definitely azokat caught my adják eye. ki. YouTube. And they're talking about Mondjuk egy futárit vagy ilyesmit. online creators and YouTubers. Steamre akár And egy I'll admit, futárit, for a second there I was egy like, there's a Ketsuit, chance, like the guy in nagy címeket, There's azokból a lehetne chance simán maybe valamit. Cave are Tehát ugyanez, mint amit interested csináltak a in Mushime reaching out Samával, to a YouTubers a and Daifukatsuval, online personalities to help promote their ezeket games lehetne and újra help kiadni get the akár games out Steamre, there. csak It's almost a jó like kérdés, hogy if pénz there was anyagilag mennyire éri meg. channels dedicated to that Kéne sort valami of thing, revizionista bringing Shmup is, by the way. of a high Hát quality reméljük, hogy to a Kristóf wider megcsinálja. audience. Hát ha. But unfortunately that bubble Az of meg hope szurkolunk is tovább. up because they actually do outline what types of YouTubers they're looking at. So they list 3 here, and I'm not going to butcher their names. Kicsit because I általánosabbra can't veszem pronounce itt. Japanese very well. But the first girl here is like a J-pop singer slash vlogger. The second girl is again like a vlogger, fashion pickup type girl, and then the third one is the same makeup, fashion, vlogging. And I'm wondering to myself, okay, I get the idea of getting popular girls with high sub counts on board. Jaj, ne, ja, hogy ezeket az ilyen tiktokereket próbálja felbérelni, jaj, nem már. A kép, hogy reklámozza a termékeit. Jaj, ez nagyon rossz. Próbálnak ilyen szépségmodelleket, meg top modelleket beszerválni, vagy nem tudom. Ilyen tiktokereket. Na már csak ez kellett ide. Ez a folyamban bázisoltabb, mint gondoltad. Hát ő mindig is az volt. Ő mindig is az volt, Thomas. But how much audience crossover are you going to have, even with like a mobile shmup? Because I was watching these girls' channels for a bit and trying to think, okay, are they going to do like a little ad placement for Gothic Maho or something? Is that sort of how Japanese culture rolls? Because it didn't even seem to fit with their channels in a Japanese sense. And I know like casual mobile gaming is more popular in Japan, but it seemed like a really odd choice. But then we start going through the rest of their business plan and oh, it makes much more sense because no, I don't think these girls are gonna be... Azt vágod amúgy, hogy Archie visszatér? Igen? Na akkor arra rá kell nézni. Somlói most küldte. Na arra kíváncsi leszek. Remélem, hogy visszatért az öreg. Már hiányzott nagyon. Be talking about shmups or Megnézem a arcade végét. games or even mobile gotcha shmups. What they're probably going to be talking about is this new business plan that Cave has, which is fortune telling online. And no, I'm not kidding. Jaj, ne. Ez most komoly. Ugye ez az új bizniszük a Cave-nek, ez az új ötlete, hogy jövőt jósolnak online. Ne. Jó, ez tényleg borzalmas. Jeez. Ne már. Hát ennyi. Hát akkor nem kell több smap, megyünk jövőt jósolni. I guess. Oké, ez nagyon dank. They line it out here. Like you look on your phone and you can zoom in with a fortune teller and they'll do like an astrology reading and stuff like Fizikai that. fájdalom. Like girls would be really into that. And then you look at the girl on the right. Oh yeah, she looks just like the girls that they're targeting in the YouTube. So I don't think these YouTubers that they're connecting with, they're not going to be talking about shmups and mobile games. They're going to be talking about online fortune telling, and maybe they'll do videos where they do Cave's online fortune telling. Látjuk a jövődet, nem fogod egy CC-zni a Tompácsit soha. Based. Hát mondjuk nem tudom folyamban, lehet, hogy visszakérem a pénzemet.
ezt valahol én is sejtettem. Nem azt mondom, az reális, de az minimum szerintem, hát az 1 év valószínű. Ahhoz nagyon keményen grindolni kell, meg gyakorolni ahhoz egy CC-hez, még easy-n is. Azért mondtam, hogy így save state-tel, így no continue-val még realisztikus kihívás, de az egy CC-hez az tényleg év kérdése. Vagy legalább egy fél év, vagy hónapok kérdése, szerintem. Hát na, ezért a Fortune Telling-ért nem tudom, mennyit kéne fizetnem. Hány coinnal jövök? That makes a... Majd őt is át kell konvertálni Rómához hű viselkedéssel. Azaz, mint ezt a kévjövendőlésnek. Szántad. Jó, persze. Nem, csak most így kicsit poénkodtam vele én is, persze. De egyébként azt én is komolyan gondolom, hogy az tényleg, hogy rendes easy, még akár easy van CC, még a sima Dodonpacsit is, még az is szerintem legalább ilyen fél vagy 1 év, tehát az rengeteg gyakorlás. Azért mondtam, hogy így save state-tel, no continue-val még realisztikus, meg reális kihívás volt. Nekem, legalábbis nekem. Ton of sense. So I think that is what they're targeting in terms of online creators. So unfortunately, if I want to get a sponsorship with Cave or get them to look at me, I'm gonna have to become a fashion vlogger, maybe someday. And to really drive home the video, I want to finish with this final plan that I found for Cave in 2023 as far as their future game project. So one game project that they're working on is labeled NFT game. And at first I was thinking, oh, that's probably kind of a funny coincidence, or like maybe NFT game. Na arra még kíváncsi leszek, hogy az mi akar lenni. 22 millió ilyen a befektetés. Mi a fene? Ez is valami új. NFT could be some kind of Japanese acronym. But no, NFT is in fact referring to the blockchain NFT stuff that is all over the place right now, that everyone's trying to get their wet little paws in. I really like the idea of selling fabricated authenticity. I really like this. Based. Szóval beszállnak igazából ők is a kriptóban, próbálnak beszállni a kriptóban az NFT bizniszbe. Hát sok sikert hozzá. Most ide belinkelném Buttersnek az előadását az NFT-kről. Jaj, South Parkból. Az még menő plot twist lenne ide. Business plan and model. And so be careful what you wish for. We're all sitting around and saying, hey, will Cave make a new game? Will Cave make a new game? And they're like, bros, we got you covered. NFT game, absolutely wow. So all in all, don't... Ja, hogy itten várjuk az új Cave játékot, és kapunk valami NFT játékot, vagy egy nem tudom, mobil gacha játékot. Oké, az menő lenne. Hold your breath for Cave to return to the arcade game model. I think they've got their sights set on other things, kind of like Konami do. And it does make sense because if we're being honest, I don't think you're able to support a company as big as Cave with shmups and with these niche arcade genres. The revenue just isn't there. I think if they wanted to continue doing the Cave thing, they would have really need to have shrunk down their staff and maybe done this little studio where they're all in, getting all sweaty, working day after day. Probably like they did in the early days, but once you get to a certain point, especially when you're a publicly traded company... Hát akkor max jövő Jóslással foglalkoznak innentől, nem tudom. Ugye mondtad, kicsit DJ-en viselkedés Ácsi bácsinak, de azért nem annyira, hogy lesz vele gondom. Gondolod, tudod miért? Persze. Hát, max becsukod a szemedet, Tomás. Ha megint posztol valami poreszt vagy ilyesmit. Mert az Ácsitól mondjuk elvárható. Arra lehet számítani. Úgyhogy max csukd be a szemedet, hogyha posztol valamit, Tomás. Jobbat nem tudok mondani, mert elég thirsty. Elég thirsty a csávó. You can't just be like, well, let's forget profits and revenue and go back to being bros in a sweaty little office. That doesn't quite work when you're being publicly traded, unfortunately. And speaking of finances, if you want to help support me, a niche within a niche, the t-shirt drive for the channel is still going. Follow the link in the description if you want to pick. Ja, itt már gondolom, hogy csak a pólóját reklámozza. Jó, mondjuk azok tényleg jó pólók. Ki tudja, egyszer, hogy lesz következő, lehet beszállok én is. Adios, everyone. Aha. So thank you to the $5. Jó, az egész jó volt. Érdekes volt. Hát nem is tudom, hogy tudnám ezt így összegezni most. De megpróbálom.
Maxi még utolsó pár szóban, ez egy eléggé epikus volt. Ez egy rendkívül epikus volt. Legalább mi hazánk élvező? Fogalmam sincs, Tomás. Szerintem ő nagyon nem megy bele a politikába. Max annyi, hogy Fideszbe, de ennyi. Meg hogy rosszul teljesít az ország, tehát annyira nem megy bele a politikába. Igazából így ennyi, hogy a Cave-nek a jövője most akkor valószínűleg bemegy kriptóba, meg ilyen NFT játék, meg nem tudom, lehet, hogy gyártja tovább ezeket a gacha mobil játékokat, ami elég szomorú. Én azért reménykedek, hogy ha más nem, tehát oké, kicsi az esély arra, hogy kapunk egy új Cave arcade játékot, egy új Shmupot, egy rendes PC Shmupot akár. Én még abban az egyben reménykedek, hogy talán a régieket kiadják. Ha másra nem, akkor Steamre, Switchre, nem tudom, PlayStation 4-re vagy 5-re, tehát PlayStation Store-ba. Tehát akkor legalább azokat tegyék közzé, ha más nem. Adják ki újra, nem tudom, Ketsuit Steamre, a Futarit, a Guvangot, meg a többi nagy címet. Mucsi Porkot, Pink Sweets-et, tehát egy csomót ki lehetne adni. És abból is jönne legalább egy kis bevétel. Max ebbe tudok reménykedni, hát másban nagyon nem lehet, eddig úgy tűnik. De úgy köszi, itt voltatok, srácok, akkor végignéztétek velem ezt a csodálatos reakció streamet, meg én is hallottam legalább egy pár újdonságot, meg hogy most mit csinál éppen a Cave, szóval mindenképpen érdekes volt, meg erre a business stratégiára, meg az official, ezekre a hivatalos eladási statisztikákra is nagyon érdekes volt felnézni. Kösz szépen, hogy itt voltatok egyébként. Na mindegy, pedig azt hitted, nálatok biztonságban lehetsz. Hát, eddig lehettél, bocsi Tomás. Ácsi az eltűnt vagy egy fél évre. Úgyhogy majd kiderül, majd becsukod a szemed akkor. Közösztímet. Én köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönöm Drének, Vipabának, Friukónak, Tomásnak és Folyambának. Kösz szépen, hogy itt voltatok. Remélem, hogy élveztétek ti is. Meglátjuk, ha még lesz ilyen hasonló kép, vagy egy nagyobb ilyen Shmup bejelentése Electricnek, akkor még lehetséges, hogy csinálok ilyen reakció videókat. De ritkán lesznek szerintem ilyenek. Attól függ, mekkora hordejű lesz a hír. Úgyhogy kösz szépen, benéztetek. Legyen további szép estétek. Sziasztok!